Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és ma egy többször visszaemlegetett kérdéssel nek a válaszával jöttem hozzátok. Ugyebár többen feltettétek már azt a kérdést, hogy a drágább Limited Edition DualSense kontrollerek mivel jobbak, mivel tudnak többet, és megírja azt a felárat, amit ki kell érte fizetni. Előttem ugye egy Spider-Man-es Limited Edition controller van. A tünet, amivel érkezett, driftelő analógkar és röcögő L2, vagyis R2, hallgassátok. Tehát tipikusan ugyanazok a betegségei vannak, mint az egyszerű fehér vagy fekete. Attól, hogy kapott egy külső skinezést, a belső felépítése teljesen ugyanaz. Meg is nézzük ezt. Ugyebár jelenleg 6 fajta belső felépítéssel rendelkező PS5 DualSense controller tudunk megkülönböztetni. Ez BDM 0.10-től 0.60-ig van. Kívülről az összes ugyanúgy néz ki. BDM 0.50-ig belülről a tudás az körülbelül ugyanaz, viszont változtattak a felépítéseken, illetve a 0.60-nál már egy nagyobb változás, egy nagyobb léptékű változás is életbe lépett, amiről készítettem is egy videót. 2 mikrofon, ami a zajszűrésre van, BDM 60-ban kikerült, és már csak egy mikrofon maradt. Ugye erről akkor is beszéltem ebben a videóban, hogy én szerintem, ha valamit elveszünk, az nem jobb, de ezt mindenki el tudja magának dönteni az a videó alapján. És igazából ennyi. Szóval maga az, hogy a frontpanel és az érintőlap vagy a hátlap egy picit különbözik, ez egy dolog, de sem belső felépítésben, sem minőségben nem különbözik semmitől. Ugyanúgy driftelésre hajlamos analógkart, ugye mechanikus potméteres analógkarokat építenek be, amiket ugye ebben az esetben is egy mágneses megoldásra fogok kicserélni, TMR analógot fogok beépíteni. Jó, le is jött, igazából belülről is teljesen ugyanúgy néz ki. Ha megnézitek, akkumulátor, minden teljesen ugyanaz. Egyedül kapott egy extra skinezett előlapot. Jó, ugyebár itt a tulaj azt kérte, hogy szüntessük meg ezt a röcögő hangú R2-t. Erről is egyébként már volt egy videóm, ezt egy kedves néző és megrendelő nevezte röcögésnek. Szerintem egy nagyon találó név, azóta is használom, illetve hogy akkor építsünk be mágneses TMR-t. A jövőben, ugye ez a TMR elven működő analóggal teljesen megszüntethető a driftelési jelenség. Ugye most kifordítom a lapot, és akkor itt már meg is tudjátok tekinteni gyönyörűen, hogy ez egy BDM 0.30-as lap, és hát ugye normál, standard potméteres analógok vannak benne, ezek ugye egy idő után elkopnak és elkezdenek driftelni, ezek helyére fogunk most beépíteni a megrendelő kérésére. Itt is van egy mágneses elven működő Ginful TMR, itt ugye az a különbség, amíg valaki még nem látta volna, hogy bemutatom, hogy itt ez az elmozdulás, hogy jobbra-balra mozgatjuk, vagy felle, ezzel egy mágnest mozgatunk el, és ezt egy érzékelő, egy hol érzékelő igazából, egy mágneses érzékelő érzékeli, de a TMR analógok azok igazából már egy továbbfejlesztett megoldással üzemelnek, így sokkal jobbak fogyasztásba, és sokkal pontosabbak, mint a gyári vagy a hol analógos megoldás. Itt pedig, ahogy elmozdítjuk magát az analógkart, igazából egy grafitos pályán mozgatunk fémtüskéket, amik ezáltal átadják az adatot, hogy milyen irányban mennyit mozdultunk el, és ugye ez idővel el tud kopni, el tud koszolódni, és már meg is van a baj, ugyebár egy érintkezési kapcsolat, ami egy folyamatosan probléma forrás lesz. Jó, akkor azt mondom, hogy kezdjük is azzal, hogy kivesszük az alaplapot, ezt követően kicseréljük a röcögő rugókat 2 darab újra, amit már ide is készítettem.
Több opciód van arra, hogy kicseréld magát az analókkal, vagy ezt a rugót. Én azt javaslom, hogy ehhez ne szereld szét a komplett ravaszt, mert nem olyan egyszerű összerakni, és ha megnézitek, akkor ez egy ilyen bemattult, már eloxidálódott rugó, és ez helyére rakunk egy újra gyönyörűen szépen csillogó, fényes rugót, ami már nem fog ilyen recegő hangot kiadni. Ez a különbség a kettő között. A beépítése az nem mondom azt, hogy nehéz, de oda kell rá figyelni. Én úgy szoktam csinálni, hogy behelyezem, pozícionálom, vagy videózás közben. Nem mondom őszintén, videózás közben nem olyan könnyű. Így. És már a helyén is van, és ha meghallgatjátok, nincs semmi röcögő hang. És ugyanezt megtesszük a másik oldalon. Ez is szintén zenész, ugyanúgy oxidálódva van, gyönyörűen látszik. Az idővasfoga kikezdi. És akkor megint belerakunk egy nagyon jó minőségű darabot. Ez a konkrét darab egyébként az Extreme Rate-től van, de több helyen beszerezhető ilyen rugó. Nyugodtan nézzetek szét, ha hasonló problémátok van. Egyébként szoktatok azt is kérdezni, hogy utólagosan szeretnétek mondjuk skinezni a kontrolleteket, hol éri meg előlapot, hátlapot, ilyeneket vásárolni. Hát én építettem már be AliExpress-es előlapot, hátlapot, építettem már be Extreme Rate-eset is. Igazából rövid távon én nem tapasztaltam minőségbeli különbséget, viszont kidolgozásra és maga a grafikának a részletességére én szerintem az Extreme Rate egy nagyon picit magasabban van, mint az alin elérhető előlapok igazából. És az is biztos, hogy ingyenes kiszállítás van, és az áraik is elég korrektek, viszont ami nekem nem tetszik ott, hogy a képek nem adják vissza azt, hogy milyen skint is kapsz. Mire gondolok? Szerintem nem eléggé prezentálják megfelelően a kontrollereket, sokkal több valós kép kellene, nem csak ilyen renderelt, feltöltött kép, mert a valóságban, és ez mindenféle előítél, minden nélkül mondom, sokkal szebbek az Extreme Rate-es skinek, mint a képeken, a fotókon, amit a gyártó maga, vagy a forgalmazó, vagy nem tudom pontosan, hogy hogyan működnek, hogy ők maguk töltenek fel. Egyszerűen sokkal szebbek, ezt kár szépíteni. Ahogy megérkezik, az ember kézbe veszi. Videóba is nagyon nehéz visszaadni, de az én videóim is jobban visszaadják, mint amit a gyári renderelt képek. Tehát én szerintem ebbe egyébként egész sokat kéne az Extreme Rate-nek fejlődnie, de hát ez van. Ugye már kicseréltük ezt a hátsó két rugót, most innen megyünk tovább. Ja, és ugye ne felejtsem el megemlíteni, hogy leírásba berakom nektek a linket, nézzetek szét nyugodtan, és az Ursus kuponkóddal 10% kedvezményt kaptok a rendelésetekből az Extreme Rate-től, bármit is vegyetek a kosárnál, írjátok be, és 10% kedvezményt kaptok, és ezzel támogatjátok is a csatornát, amit nagyon szépen köszönök. Szerintem érdemes szétnézni, mert szervizes szemmel is nagyon jó minőségű alkatrészek érhetők el náluk. Na, most azt fogjuk csinálni, hogy egy kiforrasztó adapterrel kiszedjük a régi joyokat, a kupakokra nem lesz már szükség, azok majd bekerülnek az újba, kitisztítjuk a furatokat, letakarítjuk a nyákot, és ezt követően pedig már rakható is össze. Ezt fogjátok most látni. Itt vannak a kiszerelt driftelő analógkarok.
Jó, hogy láthattátok, a kiforrasztóval sikerült a furatokat kitisztítani. Ugye ez teszi majd lehetővé nekünk, hogy beférjen az új analóg. Láthattatok már videókból olyat, hogy közvetlenül a kiforrasztó adapterre való kiforrasztás után egyből bele is tolták az újat, így nem kellett a furatokat kitisztítaniuk. Mi történik ekkor? Az új analóg karnál a hirtelen nagy hőnek köszönhetően, hogy kicsit próbálok jobban fókuszálni, tehát a hirtelen nagy hőnek köszönhetően ez a nagyon vékony műanyag rugó, ez egy kuplung szerkezet igazából, ami a mozgatás hatására ugye párhuzamosan, vagyis együtt mozog magával az egész analóggal. Ez a kuplung szerkezet egy picit meglágyul, és már nem is lesz olyan, mint ami ennek lennie kell. Tehát ha ilyet láttok, azt messze kerüljétek el. Nem lehet elkerülni egy prémium munkánál azt, hogy teljesen kitisztítsuk a furatokat, letakarítsuk a lapot, és ezt követően teljesen új forrasztónnal újra forrasszuk az új analógkart, és letakarítsuk ismét a nyáklapot. Egyébként akitől érkezett ez a Spider-Man-es kontroller, ő is már egy visszatérő ügyfelem, előtte egy DualSense Edge-be építettünk neki TMR-t, azzal is nagyon elégedett volt szerencsére, és így bizalmat szavazott nekem, hogy az Edge vagy a sima DualSense kontroller is én javítsam meg. Innen is köszönöm szépen. Én azt gondolom, hogy ennél jobb reklám nem kell, mint hogy egymásnak, hogy ajánlotok másoknak, barátaitoknak, ismerősöteiknek, vagy akár saját magatok a következőnek is engem bíztok meg. Ennél nagyobb megtiszteltetés, és ahogy mondom is, sok esetben reklám nem is kell. Jó. Ugye mivel kitisztítottuk gyönyörűen a furatokat, ezért tökéletesen bepasszolnak a joyok, nincs semmi feszegetés, nincs olyan, hogy egy picit magasabban van a láb, nem ül fel tökéletesen, nem ül fel párhuzamosan, szóval ilyen probléma abszolút nem lehet. Maga a furatoknak a kitisztítása egy nehezebb történet. Nekem se viccből van szippantó berendezésem, pluszban még meleg levegővel fújom, stb., mert egyébként elég körülményes. Hogyha nincsenek ilyen berendezéseid, akkor viszont ezzel a Raze ónszívó, ónfelszívó szalaggal ezzel nagyon szépen ki lehet tisztítani a furatokat, viszont tényleg vigyázzatok, mert a pedeket, ha feltéped, az büntet. Szóval nagyon nagy gubancokat tudsz vele csinálni. Kíméletesen, óvatosan kell bánni ezekkel az alaplapokkal. Ugye a PS5-nek az alaplapja az egy több rétegű alaplap, nem is olyan egyszerű, mint egy Xbox-é, így a javítás is bonyolultabbá válik, és létezik olyan hiba, ami már javíthatatlan, a rétegzálat, vagyis javítható, de gazdaságosan nem éri meg. Ugye most két-két ponton oda pöttyintettem, és most alulról alátámasztom, hogy tökéletesen felfeküdjön, és amíg forrasztok, amíg dolgozok, ez a két pont fog nekem tartást biztosítani. Ugyanúgy alátámasztok, forrasztás felmelegítem, hogy biztosan felüljön tökéletesen a helyére, és az a két pont már meg is fogja nekem annyira, hogy az összes forrasztpontot most tudom pótolni. Érdemes, ezt is szoktam említeni, hogy érdemes nem egymás mellett haladva a forrasztásokat megcsinálni, hanem kicsit váltogatni, hogy tudjon hűlni az adott rész. Igyekezzünk ne túlmelegíteni semmit. Azért, ha kíméletes módon ki van cserélve egy analóg, akkor egy alaplap rengeteg ilyen javítást el tud viselni. Itt a szó a kíméletességen van. Én ilyenkor még át szoktam rajta menni. Ha azt látom, hogy nem tökéletes. Jó. De egy Edge kontrollernél, ahol sokkal kisebb alaplapra forrasztunk, ott azért a hőre még jobban oda kell figyelni. Itt egyébként olyan nagy gondot, bajt úgyse tudtak vele okozni, de ott már azért érdemes rá jobban odafigyelni. Ezzel elértük azt, hogy ennek a kontrollernek driftelési problémája jövőben már nem lesz. Mostantól a mozgás mágneses elven működik,
így problémák elkerülhetők. Ha neked is van esetleg problémát kontrollereddel, vagy bármit szeretnél átalakítatni, javítatni, nyugodtan keres meg, leírásban ott van a linkem, Hardware Pro, e-mail, ami neked jól esik, rám írsz, meg tudjuk beszélni a részleteket. Hardware Pro egyébként érdemes megnézni a hirdetésemet, ott részletezem az árakat is, de ha valami olyan meghívásodásod van, amire nincs kiírva ár, nyugodtan bátran vedd fel a kapcsolatot, és megbeszéljük a részleteket. Jó, beépítés előtt én minden esetben használni szoktam érintkező sprayt. Ez annyiból áll, hogy egy fülpiszkálónak a végére egy nagyon keveset kijuttatok. Itt tényleg csak nagyon kevésről van szó, és ez az érintkező átadó felületet áttisztítom vele. Ez azért kell, hogy a jövőben semmiféle garanciális vagy bármilyen probléma ne fordulhasson elő. Ez is mind megelőzés szempontjából kell. Ezt is itt áttakarítgatjuk. Ahogy láthatjátok, itt már icipicit elkezdett oxidálódni, egy icipicit barnább. Ez meg fogja oldani ezt a problémát, és biztosan nem lesz a jövőben semmilyen gond. Kicsit fejben emelem a kamerát, hogy elférjek. Oké. Megkapja az anolkupakokat. És már építem is össze, ugye hangszóró helyén van. Odafigyelek rá, hogy van egy ilyen hurkos szerszámom, ezzel a vezetékeket és a szalagátvezetőket kiveszem, nehogy véletlenül elcsípjük. Ugye, hogyha nem akar a helyére menni, ez azért van, mert valamiben elakad, ne erőltessétek, ezt nem erőből kell a helyére rakni, hanem szépen a helyére kell igazítani. Jó. Tudjátok, tök finoman, már helyén is van, ennyi. Szóval semmi erőltetés, egész sok olyan kontroller kerül hozzám, ami hibás, vagy nem működik, otthon megpróbáltatok rajta valamit csinálni, és ezek a szalagátvezetők elszakadtak. Olyan is volt már, hogy a komplett csatlakozót kitéptétek a helyéről, javítható ez is, van is hozzá alkatrészem, de értelemszerűen ezek olyan felesleges kiadások, hogy abból az árból, meg abból a szenvedésből, amiből otthon ez így kiszakad, már rég megjavítottam volna azt a hibát, ami miatt egyáltalán szétszettétek, szóval nem feltétlenül éri meg utólag, de természetesen, hogyha úgy érzed, hogy meg tudod csinálni, és nem ezen csinálod életedben az első szerelési munkálatodat, nem a legbonyolultabb feladatok közé tartozik, akár egy akkumulátorcsere, vagy egy ilyen röcögő rugónak a kicserélése. Ha esetleg tetszik, amit csinálok, megköszönöm, hogyha feliratkozol. Ha már egy lájkot vagy egy üzenetet írsz ide a kommentek közé, már azzal is kicsit az algoritmust megpörgeted, amit nagyon szépen megköszönök. Ha hype-olnád is esetleg a videót, az meg maga mámor lenne. És többen is kérdeztétek már, hogy hogyan tudtok támogatni. Ha szeretnétek, akkor elérhető a csatornatagság és a szuperköszönet funkció. Nagyon szépen köszönöm, hogyha a munkásságomat támogatjátok egy kicsit. Már egy-két kedves néző már megtette, de természetesen ez nem egy kötelező. Engem már egy feliratkozással, egy lájkkal is nagyon-nagyon sokat segítesz, amit nagyon szépen köszönök. Jó. A sorrend, a beforrasztás az mindig ez, piros, fekete, zöld, sárga, ez igazából az összes PS5 kontrollerre igaz. A BDM 10 és 20-nál csak piros és fekete van, ezt érdemes tudni. Ettől függetlenül a funkciók ugyanúgy működnek, csak máshogy van megoldva az átvezetés. Jó, most jön az akkumulátortálca. Ezt összecsavarozom. Berakjuk még a mikrofont. Ugye, ahogy említettem, az zajszűrés miatt alkalmazott a Sony 2 darab mikrofont. Hát ez a zajszűrés már a BDM 060-nál már úgy tűnik nem számít. És ami 5 szériával előtte még számított, a 6-ban nem számít, ez egy nagyon fura lépés tőlük, de hát ők tudják, meg mi tudjuk, mert ennek mi asszisztálunk effektív, mert megvásároljuk a termékeiket. Tehát ez megint egy újabb kérdés. Felkerül a hátlap. Jó, és elkészültünk.
Már csak ez a két gomb hiányzik. Ami rám vár, az még egy kalibrálás. Ahogy látjátok, elindult, működik is. Ami rám vár, az még egy kalibrálás. Erről van már fent videóm. Itt meg tudjátok majd tekinteni, hogyha kíváncsiak vagytok rá, ezzel már nem mutatnálak titeket. Remélem tetszett ez a videó. Ha bármi kérdésetek van, nyugodtan tegyétek fel a komment szekcióban. Ha valamivel tudok segíteni, az elérhetőségemet megtaláljátok. És hallgassátok meg a röcögésmentes R2 gombot búcsúzásul. Köszönöm, hogy velem voltatok. Sziasztok!